9. vizsgázónk Bertok Fruzsina 7 éve modellként dolgozik. Nemzetközi reklámfilmekben szerepelt, 1 éve szerkesztő riporterként tevékenykedik. 2018-ban hazánk egyik vezető divatmagazinjának pályázatát nyerte el, amiről a TV2 Akadémián szerzett tudomást. Vendégem igazán ismeri a nők alakját. Bódis Boglárka a nemzetközileg elismert divattervező, mennyasszonyi ruhákat is tervez. Köszöntöm Bogit. Szia Bogi. Szia, jó reggelt. Jó reggelt kívánok. Áruld el nekem, hogy mi jelent nagyobb kihívást, egy alapformáló body, vagy egy mennyasszonyi ruha tervezése? Azt gondolom, ha valaki annyira szereti a szakmáját, mint én, mind a kettőben megtalálja a kihívást, ami egyben szépség is és öröm számomra. Igen, jól tudod, hogy a márkának egy nagyon erős vonala a body készítés, de mellett mennyasszonyi ruhákat is készítek. És akkor térjünk is rá segítségül a mennyasszonyoknak, mennyi idővel előtte, a nagy nap előtt keressenek fel téged? Azt gondolom, hogy mindenki úgy döntse ezt el, ahogy neki jól esik. Vannak olyan mennyasszonyok, akik nagyon-nagyon sokáig készülődnek a nagy napra, hónapokkal előtte már nézegetik a ruhákat, nézegetik a nekik legjobban élő modelleket. Ők jöjjenek nyugodtan, ahogy jól esik. Azok, akik azonban gyorsan tudnak dönteni, azt gondolom, hogy 1-2 hónap is elég. Említetted, hogy mindenki nézegeti a magának jól illő darabokat. Hogyha valakinek nincs határozott elképzelése, hogy milyen ruhát szeretne, mit tanácsolnál neki? Azt gondolom, hogy minden ruha tervezése egy jó beszélgetéssel kezdődik. Én legalábbis így szeretem. A showroomba invitálom a hölgyeket, a mennyasszonyt, és megkérem arra, hogy meséljen arról, hogy milyennek álmodja meg a nagy napot, hogy mi lesz a helyszín, hogy milyen hangulatot szeretnének teremteni. Meséljen önmagáról, hogy kicsit a személyiségét is megismerhessem, illetve természetesen szakmai szemmel nekem meg kell néznem, hogy neki milyen az alkata, milyen az alakja, és mindig megkérdezem azt, hogy mely testrészek azok, amiket ő szeretne elfedni, mert kevésbé szereti magán, és mik azok, amiket szeretne hangsúlyozni. És gyakorlatilag egy ilyen beszélgetést követően én terveket készítek, és egyére szabottan készül a mennyasszonyi ruha. Nálam nincsen mennyasszonyi ruha kollekció, amiből választani kell, hanem azt gondolom, hogy az az igazán szép mennyasszonyi ruha, amikor egy közös tervezést követően készül el annak a hölgynek az alakjára, arra az adott idő pontra, és azt gondolom, hogy ez jól működik, ezt szeretik a mennyasszonyok. Igen, hiszen ahogy említetted, ez több összetevős, a helyszínt is figyelembe kell venni, hogy milyen ruhát tervez, illetve az alak. Mit tanácsolnál azoknak, akik például nyáron esküsznek, és nem szeretik a karjukat, ilyenkor milyen praktikák vannak, mert nyilván hosszú ujjú ruhát nem kényelmes nyáron viselni. Azt gondolom, hogy ebben is tudunk segíteni, hiszen vannak olyan textiliák, olyan gyönyörű kelmék, amik nagyon-nagyon vékonyak, nagyon könnyűek, természetes anyagból készülnek. Ezzel el tudjuk érni azt, hogy van is ujja a ruhának, de ugyanakkor nem izzad bele, nem érzi melegnek, nem érzi terhesnek. Én azt gondolom, hogy az az igazán jó mennyasszonyi ruha, amit úgy visel a mennyasszony akár 8-10 órán keresztül, hiszen erről van szó egy esküvő napján, hogy szinte észre sem veszi, nem válik nehézzé, nem válik nehézkessé számára a mozgás benne például. És te milyen mennyasszony voltál, hiszen saját magadnak tervezted a ruhát. Milyen mennyasszony voltál, és milyen tapasztalatot adott neked ez a tervezéshez? Erről írtam is az oldalán a márkának. Ez egy nagyon-nagyon érdekes folyamat volt számomra, és utána az én kis csapatomnak nagyon megköszöntem, hogy velem ennyire türelmes volt, és igazából én akkor értettem meg azt, hogy mennyire fontos is ez egy nő számára, illetve mennyire nagy bizalom kell ahhoz, hogy valaki azt mondja, hogy igen, téged választalak, hogy ezt a ruhát elkészíts számomra. Gyakorlatilag minden nő keresztül megy azon a folyamaton, hogy van egy elképzelése, és aztán folyamatosan ingerek érik, hosszú hónapok telnek el, és azt mondja, hogy legyen inkább ilyen, vagy legyen inkább olyan, vagy még tegyünk rá ezt vagy azt, és ettől valaki bepánikol, valaki nagyon jól viseli, valaki kevésbé, úgyhogy én is végigmentem ezen, annak ellenére, hogy tervező vagyok, és annak ellenére, hogy tudtam, hogy egy nagyon-nagyon jó csapat kezében vagyok. Gyakorlatilag tényleg itt a bizalomról szól, illetve arról, hogy megpróbálja a mennyasszony ezt egy kalandként felfogni, egy olyan lehetőséget,
lehetőségként, ami remélhetőleg egyszer lesz az ő életében, hogy átéli, és hogy élvezze ezt. Mi ebben segítünk neki. Remélhetőleg mindenkinek eljön ez a pillanat. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Én is köszönöm. Bertók Fruzsinak és Bódis Boglárkának köszönjük szépen a beszélgetést, hát azt gondolom, hogy ilyen gyönyörű ruhákat látván az emberek kedve szottyant azonnal férjhez menni, úgyhogy amíg ideér hozzánk Fruzsi, kapcsoljuk is a vezérlőt. Uraim! Nos, hát egy pici bizonytalanságot éreztem Fruzsi interjújában. Informatív volt a beszélgetés, ugyanakkor azért én egy picivel több újdonságot szerettem volna megtudni. Azért a FEM3 Café nézői talán gyakran, vagy hát ezt Krisztián most már jobban tudja, hogy azért viszonylag gyakran találkozunk ezzel a témával. Egy picivel nem tudom, kellett volna valami olyan fogást találni még ezen a témán, ami újdonságként hatott volna, de ettől függetlenül mondom, egy nagyon informatív beszélgetés volt, de 7 pontot adnék erre az interjúra. Köszönöm. Én is 7-est adok, gyorsan lelövöm a poént itt az elején, és meg is mondom, hogy miért. Fruzsi, ez egy teljesen rendben lévő beszélgetés volt, erre szoktuk azt mondani, hogy A per 4-es. Korrekt volt, nem tudok belekötni formailag, tartalmilag, mert simán lemehetne egy FEM 3 Café adásban, de pont ez a hátulütője, vagy a hibája is, hogy amit a Geri is mondott, hogy hiányzott belőle az a kis plusz, az a kis extra dolog, ami miatt mondjuk ez 10 vagy 9 pontos lett volna. A Boglárka nagyon rutinos, nagyon jól beszélő interjú alany, nagyon jól mutattatok együtt a képernyőn, csak még valami hiányzott, és hogy megadjam a bulvárlapoknak is esetleg a témát, akkor visszadom majd a szót Lucának, hogy ha kedvet kaptál, akkor kihez mennél hozzá? 7 pont. 7 pontot adok. Én is 7 pontot adok, és köszönöm az Urák Csabinak, hogy leátlagosozta a FEM 3 Cafénak a biztonsági játékoshozta a műsorvezetőket, úgyhogy köszönjük szépen! Igen, kezdem magam egyre rosszabbul érezni, és nem csak azért, mert megkérdezted, hogy kihez mennék hozzá. Na de mindegy, erről majd reklámszünetben, mert hogy hamarosan az következik, 4-es az osztályzat. Szerintem ez egy szép korrekt jegy, gyönyörűek voltak a ruhák, és remek volt a beszélgetés. Mit gondolsz az értékelésről? Jó, a 4-es az jó. Jön az majd idővel az a plusz szerintem. Így van.